Minden héten jöhetnek testvércsaládok. Az Emberi Erőforrások Minisztériuma és a Családháló online magazin támogatásával folytatódik a kárpátaljai testvércsalád mozgalom. Ennek az a lényege, hogy a Családháló szervezésében megismerkedhetnek egymással olyan kárpátaljai és magyarországi családok, amelyek szeretnének kapcsolatokat teremteni. Megkeresünk kárpátaljai magyar családokat és anyaországi magyar családokat, és nekik szervezünk egy 3-4 napos hétvégét, ahol az egész család együtt tud tölteni 3-4 napot. Tehát nem csak a gyermekeknek szervezzük, nem csak a felnőtteknek szervezzük, hanem ez egy olyan különleges programsorozat, amin részt tud venni apuka, anyuka, bármennyi gyermekével. Kárpátalja vonatkozásában a program 2014 óta működik. Azóta közel 100 család talált egymásra, és alakította ki baráti kapcsolatokat. Megismerkedtünk egy nagyon kedves péceli családdal, és azóta is tartjuk velük a kapcsolatot. Nekik van egy nagylányuk és két fiúk, nekünk pedig van két lányunk és két fiunk. A kisebbik lányunk az később született, ő még akkor nem vett részt ezen a találkozón, és ők lettek a keresztszülei a kisebbik lányunknak. A programban résztvevő 9 kárpátaljai civil, jótékonysági és egyházi szervezettel szerződést írtak alá Beregszászon. Az Emberi Erőforrások Minisztériumának államtitkára kiemelte, ez a civil kezdeményezés a családi kapcsolatokon keresztül a nemzet megerősödését szolgálja. Fülöp Attila bejelentette, a magyar kormány az idén 71 millió forinttal támogatja a testvércsalád mozgalmat. 1200 diák és az ő családjuk tud Magyarországra jönni, és azt gondolom, hogy ez rettentően fontos, mert a magyar családpolitikának megvan az a súlya, amely az intézményeket támogatja, amely pénzben támogatja a családokat. Ez pedig egy olyan kezdeményezés, ahol kárpátaljai családok és magyar családok összefogásával, megismerésével az emberi kapcsolatok tudnak mélyülni, azok az emberi kapcsolatok kötődések tudnak meglenni, lenni, amik majd nemzedékeken keresztül reményeink szerint tovább viszik a magyar nemzetet és családokat. A programra jelentkező kárpátaljai és magyarországi barátkozni kívánó családok első közös hétvégéjére február 16-án kerül sor. Hasonló találkozókra az egész év folyamán nyílik lehetőség több magyarországi helyszínen. Jelentkezni a családháló.hu honlapon lehet. Aranyút címmel a Vajdasági Magyar Versmondók Egyesülete szervezésében 6 kárpátaljai templomban mutatták be az Arany János emlékév kapcsán a költő műveiből álló verses zenés összeállítást. Tóth Péter Lóránt és Hajvert Ákos Radnóti díjas versmondó tolmácsolásában elhangzott többek között a Rege a csodaszarvasról, Szent László legendája, valamint a verszibárdok. Az előadás végén a közönség állva tapsolt. Örültem, hogy ilyen lehetőségek is vannak már nálunk, hogy eljönnek a templomba, és tényleg feltöltik az embereket, egy kis fényt hoznak a szürkeségbe, a mindennapjainkba, mert hát sajnos úgy élünk, ahogyan, és ez nagyon jó, hogy eljönnek a magyar testvérek, és bátorítanak minket, hozzák a szeretetet, ne csak a rosszat vegyük észre, hanem a sok jót is. A verseket Török Noémi Arany Páva díjas népdalénekes előadásában hazafias és egyházi énekek kötötték csokorba. Azt vettem észre, hogy amikor eljutok az egyházi énekekig, akkor kezdődik el az, hogy az emberek elkezdenek reagálni, és nagyon sokan a Megyek már ó Uram című egyházi dal után sírnak, mivel az mégis egy olyan dal, amit temetéskor szoktak énekelni, és biztos sok mindenkinek eszébe jut erről valami. A legvégén pedig az Erdő mellett estvéletem, az akkor veszem észre, hogy legjobban megérinti az embereket. A művészek ezt a fellépést eleve templomi előadásként tervezték meg. Az ökumenizmus jegyében választották ki fellépéseik helyszínéül a magyar történelmi egyházak templomait. Érezni is lehetett a versek összeállításából és az énekeknek a hangzásvilágából, hogy ezt templomba szánták, és azt hiszem ez is kifejezi, hogy a magyar népnek a kultúrájától elszakíthatatlan a keresztény vallás, bármilyen felekezetű is legyen. Az aranyút első alkalommal az Ungvári járásba vezetett. A művészek még az idén szeretnék elvinni az előadást a kárpátaljai szórványba és a Felső-Tiszavidék magyarságának templomaiba is.